Elmondok egy történetet, ami bárkivel megeshet. Szereplői Hófehérke, na meg a 27 törpe. Gördüljön hát a függöny fel, lássuk a gonosz mostoha mit tervel. Ékrem-tékrem, mondd meg nékem! Ékrem-tékrem, mondd meg nékem! Ki a legszebb a vidéken? Szép vagy rúdba szorka, de nem olyan szép, mint Hófehérka. Szép ugyan, én vagyok, alig van ki két foga. Vigyázz tükör össze tőle! Még azt mondod, Hófehérke, szedd nálam? Majd megtudod, mi furfangos tervem van. Hófehérke, édes lányom, gyere csak! Most már elkísér majd a vadászom. Vadászom a sört megissza, Hófehérke nem jön vissza. Ha-ha-ha. Lement a nap, lassan besötétedett az ég. Az erdőben érte utol őket a sötét. Hófehérke, édes drágám, egy kis pénz kellene sörre. Hogyha a pénzt megkapom, alsó szoknyát meghagyom. Messze, itt a pénz. Aztán hogy van tovább? Na, itt van a pénz, Nesze. Nesze, itt van a pénz, húzz el innen, mielőbb. Hálám, üldöz kis vitézem. Vigyázz, nehogy utolérjen. Trallala, trallala. Hű, micsoda házikó. Milyen bútor, milyen ablak. Lakói biz sokan vannak. Honnan látszik ez a szám? 27 tányér, 27 pohár, 27 kis ágy. Hű, milyen büdös szokni lóg itt. Utálom a büdös holmit. Nem kimélem kezemet, kimosom most ezeket. De nem ment el a csöpp kis eszem? Felteszem az orcsipeszem. A jól végzett munka után levágom a szunyát. Hájhó! Mi van itt? Kiült a protézisembe. Ki írta meg a viszkimet? Ki köpött a levesembe? Ki mosta ki az oknimat? Megvan, fiú, ki a bűnös, akinek a keze büdös. Megvan, fiú, ki a tettes, keze büdös, arca retkes. Kik vagytok ti sudári fiak? Arcomon széles vigyar, én vagyok a törpe vidar. Arcom széles, agyom konok, én pedig a tudor vagyok. Én vagyok a szép kis szende, úgy nézek ki, mint egy medve. Álmos vagyok, de nem dundi, én vagyok a szundi bundi. Szemem forgó, gyomrom korgó, én vagyok a forgó morgó. Rímet faragni nem nehéz, én vagyok a kuka. Hol lehet zsebkendőt kapni? Mert a nevem, ha-ha, hapci! Na, tessék, van egy zsebkendő, hogy beleszeretni? Egészségedre! Fújd az orra a zsebkendőbe! Jól meg vagy fertőzve? Mi ez? Elterjedt a malária? Nehogy! Csak a hungária! Csavad fel a szőnyeget, még ma éjjel! Csavad fel a szőnyeget! A bútorokat gyorsan tolt szerte széjjel, ne fél, majd nem le... Na de fiúk, van egy problémánk! Ki fog most érkezni ránk? Szépen kérünk téged hát, a házunkat tarts tisztán! Ha már ilyen szépen kértek, itt maradok, nektek élek! Lépjünk előre az időben, lássuk, mit eszelt ki a gonosz mostoha, hogy Hófehérke ne ébredjen föl már soha.
csodás anyag, de csak azért, mert műanyag. Méreg innen nem hiányzik, raktam bele ciánkálit. Amott jön egy rútbanya, összeragadt a haja. Üvegszemem szépen ragyog, még azt mondják, hogy banya vagyok. Mi szél hoz a ponca erre? Mi vajon a szíved terve? Hófehérkét keresem, izzad már a tenyerem. Hogy adjam a szájára, akkor jön a torkára. Én vagyok a szép királylány, csak nem robolt el még a sárkány. A kezedet látván gyomrom korog, kezed látván gyomrom korog, egy almát most befarog. Itt van, jól van, ne gyaggass, nesze itt egy várlók. Te nagy ég! Itt a vég! Isten veled, istanya! Hogy mondtad? Elvégezett az útbanya! Tervem, bosszom, sikerült! Még az ég is kiderült! Ha-ha-ha! Míg a fiúk átkozzák a mérgezőt, bevágtat paripán Árdílus, a megmentő. Én vagyok, ó királyfi, könnyű engem megtalálni. Karom erős, szívem tiszta, én vagyok a sportgiliszke. Hét torpék, hófélkét oltál? Ott fekszik a sarokban! Mit látok a pokrócnál? Milyen apró pici láb? Van úgy, vagy 46-os? A láb ó, te tüzes hajadó! Mi mászik a hajadó? Most már aztán megcsókolnak. Hát a fekelsz az anyomban. Cup, cup! Szép vagy, mint egy baromfi, ó, te kedves királyfi. Érd meg hát a kezemet, vagy beverem a fejedet. Elvesznek én kicsi lányka. Sosem leszel te már álva. Itt a szívem, be akarom. Boldogságom neked adom. Köszönöm. Add vissza nekünk, ó, fejedét! Hát a nézését, meg a járását, csípőjét, dekoringását, száz aranyét nem adnám, száz aranyét sem adnám. Az én babám, az én babám.